Következik a 6. tánckör, a 63-as rajtszámú Bolyhocskák, Pécsi Forda Sportegyesület. Pécsi Forda Sportegyesület. Sweet Six, Pécsi Forda Sportegyesület. Gyertek, légy szíves, és kérem szépen Major Laki Ágnes, hogy segítsen a díjok átadásában. 6. helyezettre az 52-es rajtszámú Vadócok, Akrodance Balatonfüred. A mai verseny 5. helyezett csapata az 55-ös rajtszámú Pörgős 6-os Galaxy Szombathely. Negyedik helyezést ért el 51-es rajtszámmal a Stars Akrodance Balatonfüred. Gyerekek, kérlek szépen, hogy a pusziszkodást táncparketten kívül amennyiben lehetséges. Köszönjük szépen! Dobogós helyezettek következnek. Bronzérmes csapat lett a 49-es rajtszámú Ékirálynők Akrodance Balatonfüred. És izgalmas 1 perc következik, amíg kitalálom, hogy ki lesz az első és ki a második. Minden esetre ezt muszáj kimondanom, a mai verseny ezüstérmes csapata az 50-es rajtszámú Csinik Akrodance Balatonfüred. Nos, azt hiszem nem nehéz kitalálni. A mai verseny győztes csapata a 63-as rajtszámú Bolyhocskák. Nos, a fordulós csapatoknak külön díjat ajánlottak föl támogatói.
csapatának pedig a Dallmayr Café ajándékcsomagját fogjuk átadni. Ági néni tanítványai, mind a két csapat. Köszönjük szépen! Nagyon nagy tapsot az összes táncosnak! Az összes táncosnak! Köszönjük szépen, hölgyeim és uraimnak, a junior kisformáció nem lesz össztánc, hanem megyünk tovább a következő kategóriára. Azért, mert így döntött a főnök.